Szeretettel köszöntök mindenkit itt az évadnyitó sajtótájékoztatón. Az Európai Friss Csapat ez tavaly indult, nem előzmények nélkül, hisz az Európai Friss Kaland nevű program az 2018 és 20 között nagy sikerrel futott. Ennek az egész ötletnek az a mozgató rúgója, hogy minél többször és minél nagyobb mennyiségben jusson friss zöldséggyümölcs a családok asztalára. A 11-18 évesek körében 66%-uk az kedvet kapott a zöldséggyümölcs fogyasztásához ennek a programnak a következtében. A program kabalafiguráit jól ismerik, ugye Frutit és Vegit, és színre fog lépni Káoszt, aki valóban egy új szereplője ennek a programnak. És vannak nagyköveteink, influencereink, ugyanis azt gondoljuk, hogy a 14-18 éves korosztály az egy új szegmens, amit meg kívánunk szólítani ezzel a programmal. Lehetőleg minél több online felületre és közösségi média platformra szeretnénk eljutni. Vidám játékok és izgalmas feladatok kíséretében próbálják meg a gyerekeket közelebb hozni a zöldség és a gyümölcs fogyasztáshoz. Ez egy nagyon fontos tényező, hogy már a vásárlás előtt mi alapján döntjük el, hogy milyen boltokba megyünk. Kifejezetten odafigyelünk arra, hogy környezetbarát termékeket vásároljunk, és a második helyen van a hazai előállítású termékek a korábbi évekhez képest. Mi szeretjük a frisset, a magyar háztartások 72%-a részesíti előnyben a frisset a zöldség és gyümölcsvásárlás szempontjából. Például a nyers paprika az nem mindenkinek finom, nem mindenkinek esik jól. De ezeket is meg kell találni. A karalábé, sárgarépa, ezeket simán lehet adni a srácoknak. Én szeretem az ellerszárat is, bár mondjuk az sokszor megosztó, de tényleg nézni kell, próbálni, együtt, kóstolni. Szép, óvatosan, minden ízre meg lehet szokatni a gyerekeket, és utána majd ő eldönti, hogy mi lesz a kedvence, mi az, amit kevésbé szeret, és mindig észre kell azt venni, hogy melyik az a színű zöldség vagy gyümölcs, amit a gyermekünk nem eszik meg. Ha erre odafigyelünk, akkor utána meghámozzuk, oda tudjuk adni. A másik, ami még így izgalmas, hogy az állaga a zöldségnek. A roppanós dolgokat, a harsogó dolgokat a gyerekek szeretik. Amikor valami puha, tehát mondjuk pirítunk egy cukkinit, figyeljünk arra, hogy még legyen egy kis tartása, ne legyen túl plötty. Abban a pillanatban, hogyha látja azt, hogy én élvezettel főzök, ő is kedvet kap hozzá. Hogyha együtt ülünk az asztalnál, hogyha látják, hogy én is többféle formában fogyasztom a zöldséget, nem csak a levesben, nem csak a szendvics mellé, hanem salátaként, zöldséges kenceként, vagy akár ha együtt elkészítjük ezt a gyerekkel, az őt is arra fogja motiválni, hogy fogyasszon belőle.